jöttem, beteg volt leszek. Beteg leszek egy egész hétig. Van a kocsiban ilyen hajós pedál, nagyobb boglás lehet. Hogy tegyük? Jaj, bocs. Róla csinál, éljek a szállal, mint az állat. De hol sürgeletes is? Menjél vissza. Itt volt a 7-es is voltam, itt sem voltam. Nem veled volt biztos. Hoppá. Márti számolt, hogy menjünk. Nem, az akkor volt, amikor tanult-e heggeszteni, nem is körülbelül a falat. Én arra emlékszem, mikor jött, kihegyezte a ceruzáját. Nézzétek, milyen hegyes ceruzám van. Otthon hogy hegyezett? Köszönjük! Meg állandóan folyik. Ekkora hegye volt a ceruzáját. Állandóan folyik a szívem. Hogy hegyeztünk, hogy ilyen hosszú volt az egész szerka, de akkor ennyi köszönjük volt. De úgy csinálják, ilyen volt a hegye is. Hogy a köszönjük, jön, és akkor fordítva hegyeztek. Megvan, most már jönni kéne súlyba, mert egyébként. Egyedül senki más. Ha valaki Írhatna, azt benézd meg az írás. Az nem az osztályfő volt. Nem. Osztályfő az így írt. Emberek egyre írtak arra, hogy egyet az önnek is. Az nem baj. Most szóval nem mehetünk be a Tesco-ba, mert azt mondjuk. Tomán, menjél innen. Innen.